Zsír! Fájnál megfordulok! Jönnek! Kiatyák. Lefogadok először. Anyának Hát én is ültem meg először, Geci. kiüssem! Üskét. De nem megy, te hülye! Miért faszom ez a kormány? Én is tornálok. Nem jó! Szavazálom. Ugye, ott a másik! Hát, rólog, te fasz! Az mit csinál? Nem a kézifék. Ez nem megy. De nem jó! Na. Műszállban. Hát most már komolyan veszem. Jó. Megtaláltam a betonutat. Kajaggat, így már megy. Beszorultam már nem a mészes. Hey, a bolda! Rossz irányba mész a faszibál. Felmehet tenni Facebookra.